Tűz és 12 sérült a szilveszteri bulin, volt, aki megégett, mások menekülés közben elestek. Tízezrek az utcán szilveszterkor, éjfél után néhány másodperccel született az első kisbaba. 1000 forinttal drágább mától egy átlagos tankolás, 320 forint egy liter benzin. És városban 50-nel, máshol akár 90-nel lehet átmenni a vasúti átjáron, mától új a Kressz. Itt a tények, a stúdióban Pachmann Péter. Jó estét kívánok! Volt, aki megégett, volt, akit menekülés közben eltapostak a Szigetszentmiklósi szilveszteri partin. Nagyjából 50-en voltak az alagsorban. A tulajdonos szerint a plafonra ragasztott szivacspárna gyulladt meg, mert valaki meggyújtott egy lelógó lampiont. A szilveszteri buli feketére égett maradványai, a diszkós műszaki berendezései, megolvadt kábelek, a plafonról fekete szálak lógnak. Egy ilyen hangszigetelő szivacs maradványai, ezzel fedték be a plafont, ez égett és füstölt nem sokkal éjfél után. A pince tulajdonosa azt állítja, nem véletlenül keletkezett a tűz. Az egyik fiatal fogta a öngyújtóját, és az egyik lampiont meggyújtotta. Ebből keletkezett a tűz, amire szemtanúnk is van, keressük. Körülbelül 40-50 fiatal szilveszterezett itt. A tulajdonos fia rendezte a bulit, de ő csak a rendőrökkel állt szóba. Egy másik ott szórakozó fiatal viszont elmesélte, mi történt. Begyulladt az egész plafon, és nem tudtunk mit csinálni. Menekültünk kifele. Az éjszakai tűzben sokan megsérültek. 6 mentőkocsi érkezett ki, volt, akit helyben láttak el, de többen kórházba kerültek súlyos sérüléssel. Összesen 12 embert láttunk el, volt akinél égési sérülések, volt akinél füstmérgezés keletkezett, de olyan is akadt, aki a tolongásban sérült meg, szerencsére csak könnyebben. Csak a Péterfi kórházban 8 embert vittek, mára a legtöbbjüket hazaengedték. Ketten vannak, még ott az osztályrendező állapotuk is teljesen stabil, füstinhaláció volt, mindemellett szénmonoxid mérgezésük nem volt. Szigetszentmiklóson a szórakozóhely közelében lakók nem sokkal éjfél után robbanást hallottak. Hallottam ezt a marha nagy robbanásokat, és betettem annak, hogy biztos petárda, de honnan szerzett ilyen marha erejű petárdát, aminek ilyen hangja van. Amikor ma a tulajdonossal készítettünk interjút, megjelent az egyik korábban ott szórakozó fiatal is. Akkor jött ki a kórházból. Elindult a tűz, nagyon gyorsan terjedt, és egy óriás robbanástól bezáródott az ajtó, és a sok ember egyszerre ide préselődött is. Amit látszik, itt jöttek ki rajta, gondolom. A tulajdonos szerint az ajtó üvege robbant ekkorát, mikor a légnyomás különbség bevágta. A tűzszerészek vizsgálják a tűzokát. Azt is tudni szeretnék, hogy tényleg magánjellegű rendezvény volt-e, mint ahogy a rendezők állítják. Ugyanis a helynek jelenleg nincs hivatalos működési engedélye. Úgy tudjuk, mégis szedtek belépőt.